Köszöntöm nézőinket Félidő című magazin műsorunkban. Vendégem Lakatos Zoltán, a BSC Budakalász elnöke. Szeretettel köszöntelek. Jó napot kívánok, köszönöm szépen a meghívást. Az NB2-es női csoport szezonjáról szeretnélek kérdezni. Mik voltak a tervetek, és hogyan alakult most a tabellát látva? A hatodik helyen vagytok a 12 csoportos mezőnyben. Hogyan sikerült ez a szezon? Köszönjük szépen a lehetőséget, hogy tudunk a női mezőnyvel kapcsolatosan információt átadni a kedves nézőknek. Azt kell mondanom, hogy a női felnőtt szakágunknak a versenyzetése nagyon jó kezekben van. Kifejezetten jó minőségű sportolói közösség alakult ki a felnőtt viszonyban. 24-25 kislány, nevezzük inkább hölgyek, végzik ezt a tevékenységet. A hölgyek, ez azt jelenti, hogy 20 és 30 év közötti sportolókról beszélünk, akik gyakorlatilag szabadidejükből, illetve a munkájuk után az esti órákban végzik a felkészülésüket, amely a rendezvényeken való részvételre. Mindig azt szoktuk mondani, hogy az Egyesületnél, ugye Borsodi Péter vezetőedzővel, hogy ez a csapat igazából bárkit képes megverni, hogy ez bizonyította a bajnokság folyamát alatt, és formai időzítéséből kifolyólag, illetve egy picit a női hangulatából képes azért nagyon sok helyen bukdácsolni is. A legnagyobb érték, amit ugye ebből a csapatból meg lehet kapni, az az, hogy ezek a lányok nagyon-nagyon jó közösségben élnek együtt, fantasztikusan szeretik egymást, nem csak a pályán, hanem a pályán kívül is együtt töltik az életüket, közösen alakítják a programjaikat, így jutunk el ahhoz, hogy nyáron nem arról szól az nyaruk, hogy elmennek és elfelejtik a kézilabdát, hanem elmennek strandkézilabdázni, és közösen strandon, strandkézilabda, homokos kézilabda keretein belül töltik el közösen a nyarukat. Tényleg példaértékű az, amikor tényleg látom azt, hogy ők tényleg együtt gondolkodnak, tényleg szeretik egymást, és ennek egyik kapocsa az a kézilabda, amit ugye a Budakalászi Sportklub, a BSC lehetőséget biztosít az életükben. Eddig 22 mérkőzést játszottatok, és talán még 2 van, ha jól emlékszem vissza. A bajnokságnak a lefolyása, ugye abszolút, hogy már picit azt kell mondani, hogy lejátszódott, tehát nem lesz igazán változás benne. A BSC egy inkább felsőházi csapatnak mondható kézilabdát játszó egyesület. Nem a kiesésért és nem a résztvételért játszunk, hanem tényleg a sportnak azon az értékéért, ami hosszú évek óta fent áll az egyesület életében. Azokat a körülményeket, amiket biztosítani tud az egyesület, azokat kihasználva felkészülnek a mérkőzésekre, és nagyon-nagyon jó minőségben együtt alakítanak ki értékeket. Nehéz a kézilabdában picit okosnak lenni, mert a felnőtt sport összefügg az utánpótlás képzésével. Pontosan a versenykiírás követeli azt, hogy csak felnőtt csapata nem lehet semmilyen egyesületnek, a utánpótlás csapat nélkül. Picit ebben meggyengültünk az elmúlt időszakban, mert pár kislány az utánpótlás nevelésében jobb minőségű kézilabdát játszott, mint az adott csoportban, ugye ifjúsági harmadik osztályban U19-ben játszott csapatunk, ezért ellen vonzotta őket egy magasabb osztályban való sportolási lehetőség. Ezért veszélyeztetetté vált egyébként a női utánpótlás, illetve a női felnőtt csapatunknak a versenyben tartása, mert lecsökkent a utánpótláskorú sportolóknak a száma. Ez egész nyarunk szerintem arról fog szólni, hogy hogyan fogunk olyan sportolókat találni, 18-19-20 éves korú lányokat, akik be tudnak szállni ebben a versenyzetésben. Ugye a mi oktatási rendszerünket ugye 5-6 évvel ezelőtt reformáltuk meg, ugye nekünk 13-14 éves kislányaink vannak most még, akik nem alkalmasok erre a korosztálynak a versenyeztetésére, tehát nekünk van egy 4-5 évnyi lemaradásunk ebben az oktatási rendszerben. Az ott lent versenyző lányoknál ugye annyi változott a Magyar Kézilabda Szövetségben, az idén ugye tisztítő közgyűlése volt, ahol Illyés és Ferencet választották meg vezető tisztségviselőnek. Nem is sok sikert kívánok a munkához, és bízom benne, hogy valamilyen módon közösen is fogunk sikereket elérni. Az oktatási rendszerünk az egészen ott van, hogy az U11-es korosztályban nem is fogunk versenyeztetni. Tehát az az amatőr szint, amit mi igazából kommunikálunk és át szeretnénk adni a sportolónk részére,
hogy szerintem onnan kezdjük az oktatási rendszereket, hogy megtanítjuk a gyerekeket futni. És ugye én ebből az oktatási rendszerből a kézilabdához, ugye annak idején a TFM ugye úgy oktatták nekünk, hogy a kézilabda a legnehezebb, legösszetettebb sportág. Ezért van az, hogy a kiválasztásunk, illetve az oktatási rendszerünk is sokkal későbbre tagozódik, hogy ez ugrófutó, dobó sportág együtt, és ezt össze is kell tudni rakni koordinációban. Ez egy rendkívül nehéz sport, nem lebecsülve természetesen más sportágoknak a sportág mozgási anyagát, de ez egy nagyon összetett mozgás. Ennek az oktatási rendszere nagyon hosszú folyamat. Ahhoz, hogy mi ebben sikereket érjünk el, hosszú éveket kell eltölteni, ahhoz, hogy az ember letördelve a kezét nézze végig a kézilabda mérkőzését egy utánpótlás korú sportolónak, hanem valóban élvezze azt az eseményt. Ez tényleg egy komoly, hosszú, éveken át tartó építkezős munka, aminek az eredménye az, hogy mire sajnos odaérnek egyébként a sportolók, hogy elérnek a 17-18 éves korban, nagyon sokan átkeftenedlek ugye egyéb iskolai terheltségük miatt, és már nem tudják megszerezni azt a fajta jutalmat, ezért a rengeteg munkára, amit elvégeztek fiatalon. Ezen szeretnénk változtatni, ezen szeretnénk ugye oktatási rendszereket felépíteni különböző településeken. Ugye harmadik kerületben Békásmegyeren nagyon sok helyen ugye egy iskolai testnevelés oktatásában, illetve egy iskolának az oktatási rendszerében is részt veszünk. Részt veszünk Budakalázi iskolai oktatásában, terveink szerint Pomázon is szeretnénk oktatási központot építeni, ugye Szentendrén is a versenyeztetésünk miatt nagyon sok helyen, sok időt töltünk el, ennek az egész kohézióját próbáljuk igazából az elkövetkezendő időkben összehangolni és egy rendezvényközpont alakítani. Ahogy mondtad, az utánpótlás bázisának a megalapításán van itt a fő hangsúly, és téged meg is hívtak egy székelyudvarhelyi konferencia, így lehet mondani. És ez neked ugye teljesen testhez álló, mert az amatőr sportfelépítésen dolgozok. Kérlek, erről is egy pár szót mondj. Adán, ugye kint voltunk ugye a Kárpát-kupán, és ugye itt sikerült sportvezetőkkel szót váltanom. Meglepő módon nagyon nyitott volt az a fajta beszélgetés, amit folytattunk ebben a témában, mégpedig annyira, hogy ugye ez a konferencián, ami Székelyudvarhelyen lesz most június végén, kaptam tőlük egy meghívót, hogy erről a sportszervezésről, az amatőr sport helyi civilekre gyakorolt hatásáról tartsak egy előadást, hogy miképpen lehet ebből közösségépítést, illetve közös értéket kialakítva egyesületet szervezni. Azt gondolom, a BSC közösség az elmúlt 4-5 évben nagyon-nagyon sokat fejlődött. Most jelenleg 150 sportolónak a sportolásán munkálkodunk. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon nagy építő közösség, és ennek az átadásáról, ennek a maga az értékteremtéséről, illetve a programjainkról, hogy mi az az egész év alatt folytatott programrendszer, erről szeretnének tőlem egy képet kapni, hogy ez nálunk itt hogyan működik. Én azt gondolom, hogy szerintem jó irányban tart. Bizakodom benne, hogy hamarosan ez még nagyobb értéket teremt a régióban. Említetted, egy picit vissza szeretnék kanyarodni a női csoporthoz, hogy valakiket elhívtak más klubokba. Hogyan alakulnak a személyi változások? Kik maradnak, kik mennek el? Az amatőr sportkluboknak mindig pici ellensége is, de lehetősége az, hogy magasabb szinten oktató sportegyesületekhez elvándorolnak azok a sportolók, akik az adott oktatási színnél jobban, jobb minőségben szeretnének sportolni. Ez az irány, ez mindig megvolt, a visszairány az sokkal nehezebben működik, általában valamilyen rehabilitáción keresztül kerülnek vissza azok a sportolók, akik a profi klubokban nem tudtak érvényesülni. Azért, mert nem volt meg a megfelelő képességük, vagy azért, mert nem volt meg hozzá megfelelő akarati tényező, ami ehhez szükséges a profi sporthoz. Miről szól a professzionális sport? Ugyanazt csinálják, mint az amatőr sportolók, csak picit gyorsabban és picit nagyobbat. Tehát gyakorlatilag ennyi a lényegi különbség, a sportszeretet, az, hogy miről szól a sport, alapvetően teljes mértékben azonos. Az, hogy mit ismerünk el értéknek, ez az emberek fejében, ahogy idősödünk, az egyre inkább az, hogy mozgásban tartjuk az embereket, az, hogy közösségben tartjuk az embereket, az, hogy nem hagyjuk őket egyedül, az, hogy megteremtjük azokat a feltételi rendszereket, hogy ezek a sportolni vágyó sportolók, ezek tudjanak közösen egy felszínen találkozni. Nagyon komoly, mint mondtam, a mozgásanyag, amit meg kell tanulni egy adott sportághoz, nem fog úgy működni, hogy ketten találkoznak hétvégén, és akkor most elmennek kézilabdázni.
nem ez a sportágnunknak a mozgásanyaga, hanem sokkal összetettebb, sokkal több feltételrendszere van. Nagyon nagy feltételrendszere ugye a terem, az, amihez gyakorlatilag mai világban nagyon-nagyon nehéz hozzájutni. Érdekes regionális információ az, hogy az egész budai régióban összesen 4 alkalmas sportközpont van, 1 Szentendrén van, 2 van Budakalászon, és 1 a harmadik kerületnek, ami egy iskolai tornaterem, aki alkalmas egyébként kézilabda oktatásra terem méretében. Ez, ha Budát megnézzük egyébként a régióban egészen Visegrádtól egészen fel a Lágymenségnek a lábáig, azon elég sok ember él. Szerintem elég elgondolkodható, hogy nem fejlődnek ezek a központok, ahol ilyen oktatási lehetőségek vannak. Ennek az eredménye is az, amit lehet látni, az, hogy utánpótláskorú sportolók nem tudnak, amikor már megnőnek és fizikálisan nagyobb teremre lenne szükségük, elkeftelennek, mert nem tudják a budai oldalon megoldani a sportolásokat. Ezért mindenki átvonul Pestre, ahol Pesten jobb minőségű oktatások vannak, jobb termek vannak, jobb infrastruktúrás lehetőségek vannak, és a budai régió elszenvedi az összes gyerekének elvesztését ezen keresztül. De hát ez az a beszélgetésnek ez a fővonala, hanem az, hogy gyakorlatilag a női sportban miképpen lehet most ezen fejlesztések mellett kirakításokat alakítani. Jellemzőleg ugye az infrastruktúrás dolgról ugye mi is sokat próbáltunk egyébként Budakalászon és Pomázon szenten és harmadikében teret nyerni, nem volt módunk. Mi is a sportközpontunk tervezését, amit ugye 6 éve nem tudunk megvostani, azt Zuglóban tervezzük most felépíteni. Legyünk optimisták, és próbáljuk elképzelni, hogy egyben marad a csapat, vagy sikerül embereket találnatok, és maradhat az NB2 éjszaka. Hát a Magyar Kézilabdaszövetség szeretné, mert igazából támogatta a sportprogramunkat, együtt gondolkodnak velünk, hisznek a mi fejlesztési rendszerünkben. Az, hogy most kialakult ez a helyzet, hogy ismételten elvisznek tőlünk olyan sportoló lányokat, akik ifjúsági másodosztályban, vagy felsági első osztályban szeretnének sportolni, ez egy adottság. A mi ifjúsági harmadosztályú csapatunk, ami egy gyűjtő szervezetté van alakítva, ez pici támogatásra szorul most azzal, hogy keressünk meg azokat a sportoló hölgyeket, akik ugye, ha megnézzük, a 18 éves korban egy hölgynek azért nagyon sok dolga van, azon felül, hogy iskolába jár, azon felül ugye nagyon sok elvonzó tényezője van annak, hogy ne a sport legyen a legfontosabb az életében. Itt újra létrehozni egy sportolót nagyon-nagyon nehéz, ezért ugye mi alulról építkezünk, csak ez az idő, amíg egy sportoló gyerek felnő, az 10 évben mérhető, tehát nem lehet onnan lentről azonnal megoldásokat találni, tehát ez egy hosszú távú koncepció, valószínűleg 5 év múlva nem lesznek ilyen problémáink, most jelenleg vannak. Bárhogyan alakul most ez, gondolom pár hónapon belül kiderül a csoport sorsa, hogy mivel fog telni a nyár, a felkészülés, terveztek-e tábort, valamit? Tervezünk tábort, egy 60 fős létszámú tábort fogunk tartani Budakalászon az iskola végeztével, ami azt kell mondom, hogy egyik legnagyobb táborunk, amit az életünkben megértünk, ilyen 20-30 fős táborokat már nagyon sokszor vezettünk, de ilyen 50 és 60 fő közötti tábort nem jellemző módon vezettünk az egyesület életében. Ugye ez a növekedésünknek az eredménye, hogy nagyon sok szülő úgy gondolja, hogy ránk bízza az iskola utáni időszakban a gyerekét is szeretné ugyanúgy együtt tartani velünk, és nem csak abban a másfél órában, amikor még odaszaladnak és rohannak a kocsival, hogy odaérnek az edzésre, hanem valóban egy közösségformáló, közösségépítő táboroztatási rendszeren keresztül. A tábornak természetesen a fő vonal az oktatás lesz, a sportoktatás lesz, de természetesen lesznek benne olyan rekreációs pontok, ami nagyon nagy értékét elti a dolgot. Tervben van egyébként, hogy Pócsmegyerre ki fogunk menni, és egy bemutató tornát fogunk szervezni ennek a tábornak a keretében, egy utánpótlás egyébként fiúvonalon, ahol környező településeken hívunk meg, és ezen a szigeten is fejleszteni szeretnénk a sport megjelenésünket. Ugye ott is épült egy kültéri pálya a mi szakmai támogatásunkkal, és itt is szeretnénk a sportunkat, azt a fajta gondolkodásunkat, amit az elmúlt időszakban itt a Pesti régió, Budai régió, Budapesti, Pest megyei régióban sikeresen kialakítottunk, elterjeszteni, bár az sokkal szűkebbek a keresztmetszetek, mert a szigeten ugye csak 2 darab iskola sportolói tudnak ebben részt venni, azért ugye eléggé nehéz a megközelítési rendszerre, de a létesítmények, illetve az akaratuk, illetve a vágyuk arra, hogy ugye a kézilabdázzanak, mert ők is kézilabdáztak a múltban, ugye a felszín kialakítása megtörtént az elmúlt időszakban, csak fel kell töltenünk sporttal.
Már beszéltél arról, hogy a Kézilabda Szövetség élén tisztújítás történt. Hogyan tudsz majd együttműködni az új szövetségi kapitánnyal? Milyen terveitek vannak? Illetve a BSC mindig is szerepelt a válogatottban ez irányban. Hát a BSC MSN keresztül mindig, vagy igazából hosszú évek óta részt vesz a válogatott életében, a strand kézilabdázásban. Nagy büszkeségünk, hogy velünk sportol. Azt gondolom, az ő személyiség, illetve az ő sport tudása ezen a területen abszolút speciális, és abszolút szüksége van a mai válogatottunknak is arra, hogy ebben az ő személyét lássuk. Ugye látható egyébként, hogy a teremben viszont amatőr nevezők amatőr szinten sportol, amíg ott egy professzionális világban próbálja magálni a helyét. Ez egy nagyon érdekes viszony a strandkézilabdázásnak, hogy a strandkézilabdázás nagyon sokat fejlődött az elmúlt időszakban. Budakrászon is volt erre kezdeményezés, még az Omsk Park egy alatt, hogy szerintem 10 évvel ezelőtt volt ott kültéri strandkézilabdapálya. Ugye most ezt a Lupa vette át, ezt a strandkézilabda központ szerepet, ők oktatnak az őt felszínükön, lehet megvalósítani ennek a viszonyát, nagyon szervezetes, nagyon kultúrált közegben. Nem jellemző mód az, hogy egy teremsport egyesület visz magával homokos, tehát strandkézilabda egyesületet is. Ez egy picit így valamiért mindig elválik. Más a versenyeztetési rendszer. Tehát a versenyeztetési rendszerek nem feltétel az egyesületi viszony, hanem a sportolási sportengedélyeknek a viszonya már egészen másképp van kialakítva. Tehát itt tényleg az a közösség, hogy tudnak együtt játszani, akik igazából lehet, hogy a teremben külön játszanak, de mégis barátok az életben, és itt szeretnének együtt kézilabdázni, együtt tölteni a nyarat. Tehát egy picit, mivel hogy játszottam az elején, picit vezettem is ezt a strandkézilabdázásban, nagyon jó, ez egy nyaralással egybekötött, mégis sporttevékenységben eltöltött időtöltés. Tehát abszolút ez az aktív pihenés, ugye azt hiszem így fogalmazzák meg a mai világ, hogy aktív pihenéssel töltik a sportolóink a nyarukat. Köszönöm szépen, hogy összefoglaltad a szezont, és köszönöm mindent, szépen, amit tudhatunk a kézilabdáról, nagyon sok sikert, és legyen minden úgy, ahogy szeretnétek a legjobban. Köszönjük a lehetőséget. Nézőinknek köszönöm figyelmüket. Lakatos Zoltánnal, a BSC Budakalász elnökével beszélgettem. Viszontlátásra!